A dadogó fiú, akit osztálytársai annyira durván csúfoltak, hogy földön kívülinek nevezték, a világ legkedveltebb humoristája lett. Rowan Atkinson átalakulása azonban jelentős áldozatokkal járt. Felfedezte, hogy a dadogása teljesen megszűnik, amikor játszik, de csak is akkor a Mr. Bean minden egyes epizódja érzelmileg teljesen kimerítette. A karaktert fárasztónak írta le, és alig várta a forgatások végét. Az ember, aki milliókat nevettetett meg, bevallotta, hogy csalónak érezte magát. Most, 70 évesen feltárja, hogyan formálta egész életét a gyerekkori trauma. A csendes humorista végre megtalálta a hangját, hogy megossza történetét, a nehéz éveket. Rowan Sebastian Atkinson 1955. Január 6 született Consett-ben, egy kisvárosban Durham megyében, Angliában. Ő volt a legfiatalabb a 4 fiú közül, de valami tragikus történt, mielőtt elég idős lett volna ahhoz, hogy emlékezzen rá. Idősebb testvére Paul még csecsemőként meghalt, így csak 3-an maradtak testvérek. Rowan egyik fivére Rodney később közgazdász lett, és 2000-ben majdnem az Egyesült Királyság függetlenségi pártjának vezetőjévé vált. Egy farmon felnőve Rowannak nagyon csendes és fegyelmezett élete volt, de az az ironikus, hogy egy nap éppen a hangos és mamlasz karakterek megformálásáról vált híressé. Amikor Rowan 5 év körüli volt, súlyos dadogás alakult ki nála. Nem tudta folyamatosan kiejteni a szavakat, és ez rendkívül nehézzé tette az iskolát. A Durham Chorister iskolába járt, ahol a zaklatás brutális volt. Canon John Grove, aki ott dolgozott, úgy emlékezett Rowanra, mint egy gumiarcú, beszédhibás, félénk fiúra. Néhány osztálytársa még azt is állította, hogy egy földön kívülire hasonlít. Gúnyolódtak a beszédmódján és a kinézetén. Rowan az ideje nagy részét elszigetelten töltötte. Az iskola egyik diákja Tony Blair volt, aki később miniszterelnök lett. Tony 2 évvel volt fiatalabb, és emlékezett rá, milyen nehéz dolga volt Rowannak. A zaklatás olyan súlyos volt, hogy az Independent egy 2007-es cikke is foglalkozott vele, de valami figyelemre méltó történt, amikor Rowan színpadra lépett. A dadogása teljesen eltűnt. Mindenféle nehézség nélkül tudott játszani. Gyermekkorának az a fájdalmas aspektusa lett tehetségének a kulcsa. A zaklatás ellenére Rowan zseniális volt a tanulásban. Kiváló jegyeket kapott a természettudományi vizsgáin, és 1973-ban felvételt nyert a Newcastle-i Egyetemre. Mindössze 18 évesen villamosmérnöki és elektronikai tanulmányokat folytatott. Az emberek azt feltételezték, hogy tudós vagy mérnök lesz, nem pedig humorista. 1975-ben 20 évesen diplomázott. Ezután apja nyomdokaiba lépett, és az oxfordi The Queen's College-ba ment mesterképzésre. Mesterdiplomája egy rendkívül összetett dologra, az önbeálló szabályozási rendszerekre összpontosult. Még a doktori képzést is elkezdte, de nem fejezte be, érezte, hogy valami más irányba vonza. Oktatója Chris Robson egyszer megjegyezte, hogy Rowan nem tűnt ki az osztályban, de abban a pillanatban, ahogy a színpadra lépett, átalakult egy másik emberré. Ekkor kezdődött az igazi átalakulás. A találkozás, ami mindent megváltoztatott. Miközben 1970-ben Oxfordban tanult, Rowan csatlakozott a színjátszó körhöz és a The Etc. nevű revűcsoporthoz. Ebben az időszakban ismerkedett meg egy Richard Curtis nevű fiatal íróval. Ez a találkozás mindkettőjük életét megváltoztatta. Richard 1976 elején egy próbán látta először játszani Rowant. Később úgy írta le, mint egy csendes, furcsa kinézetű srácot, aki a sarokban ült, de amikor Rowan végül játszani kezdett, Richard teljesen lemaradt a lábáról. Rowan egy vezetésről szóló jelenetet adott elő, és egy olyan darabot, amelyben egyszerre mimikázott és beszélt. Richard ezt tiszta zsenialitásnak nevezte. Ugyanebben az évben, 1976. augusztusában Rowan az Oxford Revue-val fellépett az Edinburghi Fringe Fesztiválon. Ez volt az első alkalom, hogy nagy, országos közönség előtt szerepelt. Az előadás sikeres volt, és Rowan útja hirtelen világossá vált. Már nem csak egy mérnök volt, művész volt. 1975-ben, miközben még Oxfordban tanult, Rowan hivatalosan is elkezdte a villamosmérnöki mesterképzést. Kutatása komoly volt, és 1978-ban publikálta a téziseit. De egyre több időt szentelt a színészetnek. A mérnöki munka és a komédia közötti kontraszt bonyodalmakat okozott. Ez a technikai háttér azonban vele maradt. Évekkel később az elsők között volt a hírességek közül, akik elektromos járműveket vásároltak. Első hibrid autóját 18 évvel 2023 előtt vette, az első teljesen elektromos autóját pedig 9 évvel ugyanezen év előtt. És használta a tudását arra, hogy kritikusan beszéljen az elektromos járművek technológiájáról és a környezetvédelmi állításokról, de még mindezek mellett is egyértelmű volt, hogy az igazi szenvedélye a komédia. A színház lett az otthona.
Az első jelentős pillanata 1979-ben érkezett el, amikor létrehozott egy rádióműsort a BBC Radio 3 számára, The Atkinson People címmel. Számos kitalált karaktert alakított, mint például Sir Corain Bassint és a francia filozófust George Dupont. Richard Curtis segített az írásában, Griff Rhys-Jones pedig a producere volt. Bár ötletes és intelligens volt, a műsor nem vonzott sok hallgatót. Olyan idősávban sugározták, amelyet nem a komédiának szántak, így kevesen hallották. A kritikusok azonban felismerték a tehetségét. Sztereó hangzásban rögzítették, hasonlóan a Galaxis útikalauz stopposoknak című műsorhoz. Még ha nem is tette híressé, bebizonyította, hogy Rowan készen áll valami nagyobbra. 1978 és 1979 között a körülmények nehézzé váltak. A BBC többször is visszautasította őt, nem értették a humorát, elveszettnek és levertnek érezte magát. A dadogása felerősödött az interjúk és a meghallgatások során, ami még nehezebbé tette a dolgokat. Egy ponton azon gondolkodott, hogy feladja a komédiát és visszatér a mérnöki munkához. De történt valami, ami mindent megváltoztatott. Ráébredt, hogy amikor egy karakter bőrébe bújik, a dadogása eltűnik. Ez a felfedezés erőt adott neki. Nem kellett tökéletesen beszélnie önmagaként. Hagyhatta a karaktereket beszélni. Rowan továbbra is együtt dolgozott régi barátaival, mint például Angus Deatonnal, akivel Oxfordban ismerkedett meg. Együtt játszottak a rádióban, és Angus gyakran alakította a komoly, megfontolt ember szerepét. Ez segített Rowannak ragyogni a vad karakterei által. Angus később feltűnt a Mr. Beanben és a Fekete Vipera egyik epizódjában is. Az együttműködésük önbizalmat adott Rowannak egy olyan időszakban, amikor a televízió még elutasította őt. Lehetővé tette számára a fejlődést a kamerák állandó nyomása nélkül, Not the 9 O'Clock News. Rowan Atkinson élete 1979-ben változott meg örökre. Ez volt az az év, amikor a BBC lehetőséget ajánlott neki egy új vígjáték műsorban, amelynek címe Not the 9 O'Clock News volt. Áprilisban kellett volna adásba kerülnie, de egy általános választás miatt elhalasztották. A BBC úgy vélte, hogy a műsor túl politikai jellegű lehet abban az időszakban. Az első epizódot végül 1979. Október 16, ánsugározták, de a dolgok eleinte nem mentek jól. Szinte senki sem nézte. Kevesebb mint 1 millió néző követte a műsort. A kritikusok utálták. Egyesek sértőnek nevezték, sőt azt sugallták, hogy soha nem kellene képernyőre kerülnie. Mel Smith, aki később közeli színpadi kollégája lett, azt mondta, hogy ez volt a legrosszabb félóra televíziózás, amit valaha látott. De meglepő módon a BBC igazgatójának tetszett. Azonnal megrendelt egy újabb évadot. Ez a döntés megmentette a műsort, és minden idők egyik legfontosabb brit vígjáték műsorává változtatta. Rowan Pamela Stephenson, Mel Smith és Griff Rhys-Jones mellett dolgozott, és mindannyian sztárok lettek. A színfalak mögött a dolgok nem voltak teljesen rózsásak. 1980-ban, mindössze egy évad után Chris Langhamet kirúgták. Rowan nem értett egyet ezzel a döntéssel. Megpróbálta meggyőzni a producereket, hogy tartsák meg Christ, ezzel is bizonyítva a hűségét, de Christ mégis eltávolították, és Griff Rhys-Jones váltotta fel. A szakítás olyan keserű volt, hogy Chris évekig nem volt hajlandó beszélni egyikükkel sem, ráadásul a BBC elkezdte csökkenteni a műsor költségvetését. Ez olyan súlyossá vált, hogy még viccet is csináltak belőle egy olyan epizódban, amelynek címe The Outrageously Expensive Not the 9 O'Clock News volt. Be kellett fejezniük a forgatást a bonyolultabb helyszíneken, és el kellett hagyniuk a kisebb szerepeket. Ebben az időszakban kezdett felszínre törni Rowan komoly és maximalista oldala. A műsor hangvétele is megváltozott, eltávolodva a sok humortól, és inkább az intelligens, bizarr komédia felé hajolva. Aztán eljött a pillanat, ami mindent megváltoztatott Rowan számára. 1980-ban a második évad során adásba került egy Gerald a gorilla című jelenet. Mel Smith egy professzort alakított, aki azt állította, hogy megtanított beszélni egy Gerald nevű gorillát. De Gerald, akit Rowan játszott egy gorilla jelmezben, intelligensebbnek és dühösebbnek bizonyult, mint azt bárki várta volna. Amikor a professzor azt mondta, hogy Geraldot a vadonban kapta el 1968-ban, Gerald hirtelen reagált, felkiáltva. Az a mondat híressé vált. A jelenet annyira népszerű lett, hogy valódi tudósok viccből elkezdték a pávián csoportokat flansznak nevezni, pontosan úgy, mint a jelenetben. Az epizód segített a műsornak elnyerni az Ezüst Rózsát a Montreuxi Fesztiválon 1982-ben. Elnyerte a legjobb könnyű szórakoztató műsornak járó BAFTA díjat is.
Ez az egyetlen jelenet segített beindítani Rowan karrierjét a fizikai komédia és a fura humor mestereként, valamint előkészítette a terepet a Fekete Vipera és a Mr. Bean jövőbeli szerepeihez is. 1981-ben valami még meglepőbb történt, a műsor kiadott egy I Like Trucking című vicces dalt a Hedgehog Sandwich album részeként. A dal sikeres lett. Senki sem várta, hogy Rowan, akinek nem volt zenei múltja, tagja legyen egy slágerlistás kislemeznek, de megtörtént. A stáb mind a 4 tagja együtt énekelt, és Rowan maga is vezette a teherautót a jelenetben, nem tettette. Valódi első osztályú nehézgépjármű vezetői engedéllyel rendelkezett abban az időben, de 1982-re a dolgok sötét fordulatot vettek. A műsor véget ért az év márciusában, és nem a nézettség miatt, hanem mert a stáb, beleértve Rowant is, elérte a határait. Kimerültek voltak. A gyors tempó, a nyomás, az írás, a színészet, a szorongás. Minden túl sok lett. Különösen Rowan küzdött nagyon. Már régóta szorongással küzdött, és a munkamennyiség a határaihoz sodorta. Így ahelyett, hogy kihasználták volna a sikert, és a pénzért vagy a hírnévért folytatták volna, távoztak. Pamela Stephenson Hollywoodba ment. Rowan közvetlenül a Fekete Vipera forgatására váltott 1983-ban. Mel Smith és Griff Rhys-Jones saját műsort hoztak létre Smith-Jones néven. A döntés, hogy a népszerűségük csúcsán hagyják abba, ritka volt. Megmutatta, mennyire többre értékelte Rowan a mentális egészséget és a művészi integritást a pénznél. Ez volt a Fekete Vipera korszaka. 1983. június 15. Én Rowan elindította a Fekete Viperát. Ez egy vad koncepció volt. Richard Curtissel közösen hozta létre, ugyanazzal az emberrel, akivel a Not the 9 O'Clock News műsor alatt is együtt dolgozott. Egy olyan világot vettek célba, ahol harmadik, Richard nyerte meg a Bosworthi csatát. Rowan Edmund herceget alakította, éffé Richard király dörzsölt és hataloméhes fiát. Az Alnwick kastélyban forgattak, és hatalmas díszleteket, valamint jelmezeket használtak. A műsor egy hatalmas kockázat volt, részben még az ausztrál Seven Network is finanszírozta. A műsor végére tettek egy poént, miszerint kiegészítő dialógusok William Shakespeare-től, csak hogy viccelődjenek. Kreatív ugrás volt, de nagyon drága is. A költségek olyan magasak voltak, hogy az első évad után a BBC majdnem törölte a műsort. Az eső mindig elrontotta a forgatásokat, a kastélybeli forgatások elhúzódtak. A korabeli jelmezek és a hatalmas stáblisták felrobbantották a költségvetést. A kritikák sem voltak annyira pozitívak. A kritikusok úgy vélték, hogy nem volt olyan vicces, mint Rowan korábbi munkái. Csupán egyetlen dolog mentette meg, az International Emmy díj, amelyet a műsor elnyert. Ez a díj elég bizalmat adott a BBC-nek ahhoz, hogy adjon még egy esélyt. De ezúttal szigorú változtatásokat eszközöltek, se kastélyok, se nagy díszletek. A következő évad kisebb, olcsóbb és élesebb lesz. Ez a döntés teljesen megváltoztatta a műsor jövőjét. 1986-ban bemutatták a Fekete Vipera 2-t. Minden új volt. Ben Elton csatlakozott társíróként, gyorsabb poénokat és feszesebb történeteket hozva.